A hasad is csupa kos. Nem baj az, hogy néz ő most ki a pakatyába. Van rajtad, nézd, ahogy rúgja. Panci, Anna. Panci, Anci. Panci, Anci. Panci, Danci. Mindjárt jön a papa. Jól van. Nem. Jó. Neked inkább le kellett tenni a Lilit, anya, és hogyha van, akkor ki kell venni a gyereket. Mert... Jó, mindjárt adok, hát nem tudom kinek odaadni a Lilit. Gyere, apa. Őt melegít hozzád. Jaj, de jó. Gyere, mama. Jaj, de jó. Majd mindjárt leteszem a Lilit. Gyere. Adom, tessék a Lilit. Várjál, gyerekek, kiveszem. Papa, gyere, gyönyörű, gyere, nézd, jaj, itt a, nézd a Marci. Kiveszem Dávid, és akkor kapta róla. Jó van, itt a papa, itt a papa, Megnyugodott, anya? itt a papa. Meg. Igen, igen, ezt kell majd nektek. Így, igen, még itt. Pici Panci. Alacsonyabb. Jaj, de. Igen. Jó. Igen. Nézd a mosolyog. Igen. Hopp. Mosolyog? Mosolyog. Hopp. Mi lesz most? Bizony. Pancsi. Törölköző belelóg a vízbe. Micsoda? Várjál, vesz... mindegy. Meg fog nekik tetszeni. Na most leteszem akkor.